Akkor most jöhet a következő videó, és most elkezdjük meghorgolni az orrát. Amit használni fogok hozzá, hát próbáltam testszínű fonalat keresni, jelenleg ezt találtam. Nem mondom, hogy hasonlít a testszínhez, de el fog térni a többitől, és a fehérhez szerintem egész jól fog mutatni, így orrnak. Úgyhogy most akkor kezdjünk hozzá az orrhoz. Ez egy nagyon-nagyon egyszerű kis mintadarab. Egy pici, ekkora kis kört fogunk neki készíteni, amit rábigyeztünk oda az orra hegyére. Szóval ez lenne hozzá a horgolótű, ez egy 4 mm-es horgolótű, és az ehhez illő, hát ilyen pamutszerű fonál. Készítünk egy varázsgyűrűt, úgy szintén közeljövök, hogy jól látszódjon. Ezt a varázsgyűrűt úgy szintén 6 rövid pálcával fogjuk készíteni. Ez az első, és ugyanígy itt hagyom a jelölőt, hogy tudjam, hogy hányadik sornál járok. Szóval 1, 2, 3, 4, 5 és 6. Így. Kihúzom a varázsgyűrűnek a fonalát, ezt ne felejtsétek el soha, ezt mindig ki kell húzni, majd összehúzom a teljes kört nullára. Ezután összekötöm az elejét a hátuljával, aki szeretné, természetesen használhat jelölőt, akinek nem akar azzal szenvedni, hogy folyton ki, be, akkor használhatja a középrészből kilógó fonalat, én is ezt fogom csinálni. Szóval fogom a fonalat, és beteszem jelölésnek. Így. Ennyi. A következő körben minden szembe dupla rövid pálcát fogunk készíteni, ami azt jelenti, hogy a sor végére 12 darab rövid pálcánknak kell lenni. 1, 2, 3, 4, és így megyünk tovább egészen a végéig. 5, 6, 7, 8, kicsúsztam, 9, 10, leesett a horgolótű, 11, és még egy 12. Megint átcsúsztatom a jelölőt. Ilyenkor mindig szeretem kijebb húzni a fonalat, így biztos nem lesz meg az esélye annak, hogy leessen, vagy kicsúszson, vagy ilyesmi. Oké. Második sor vége, 12 darab rövid pálcával fejeztük be, és mehetünk tovább. A harmadik sorban egy rövid pálca és egy szaporítás fog következni. Ugye ez tök ugyanolyan, mint mindig, amiket szoktunk csinálni, amit elmondtam nektek, hogy az amigurumiknak az alapja mindig ez. Amikor körben varázsgyűrűvel indulunk, akkor 6 rövid pálca, 12 rövid pálca, 18 rövid pálca, mindig 6-tal szaporodik, de ez attól függ mindig, hogy mennyivel kezditek a kört. Ha ti 8-al kezditek a kört, és azt folytatjátok, vagy azt csináljátok, hogy minden szembe dupla, mindig egybe, aztán a következőbe dupla, akkor annyi szemmel fog szaporodni, amennyivel kezdtétek a kört. Vagyis akkor 8, 16, és így tovább. Szóval egy rövid pálca, egy dupla. 1, 2, jól látható, és még egy rövid pálca dupla, a végére pedig dupla rövid pálcának kell kijönnie, ide egy dupla, 1, 2, és az utolsó 2, egy rövid pálca, és egy dupla. Jaj, nem ballukba. 1 és 2. Rendben, és most fogom, és áthúzom az elejét a hátuljába. Ennyi a jelölőnél. Rendben, most véget ért a harmadik sorunk. A harmadik sor után 18 darab rövid pálcánknak kell lenni, most így nézünk ki,
És most jön a 4. és az 5. sor, mert elértük azt a szélességet, ami a manóhoz képest az orr nagyságának tökéletes, és most haladni fogunk lefelé 2 darab rövid pálcasort. Egyszerűen horgolunk lefelé. Ugye 18 darab rövid pálcát kell lefelé horgolnunk. Annyira szétálló, szöszölődős ez a fonál, ezért nem szeretem egyébként annyira az akril fonalakat, mert nem azt adja vissza, ami nem olyan jó vele horgolni. Ezzel kötni nagyon jó, de horgolni kifejezetten nem szeretek vele. Szöszölődik, szétmegy, belemegy a horgoló tűfeje. Nem a legjobb. A horgolásra egyébként én, ha kis testű állatot vagy bármit csinálok, csak katániát használok. Vagy van ennek a bambusz jellegű fonala. Na, azt is nagyon szeretem. Mert mind a kettő ugyanolyan állagú, és ráadásul ugye a katánia 100% textil, szóval mosható, és tényleg nyúzható, de tényleg nagyon nyúzható. A bambusz meg hát ugye az meg tök természetes bio, úgyhogy az meg azért. Nem tudom, hol lehet őket venni, egyszer Magyarországon vettem valahol 100% bambuszt. A katániát meg hát azt ugye szinte mindenhol. Jó, megcsináljuk a 2 kört, és utána majd fogyasztani fogunk. Aki nagyobb orrot szeretne, nyugodtan lehet még lefelé haladni, hogy szélesebb legyen, nagyobb legyen az egész testtömege, mert most innentől, hogy meg lesz ez a 2 sor, ugye csak egy nagyon icipicit kunkorodik befelé, de nekünk ez arra bőven jó, hogy ilyen kis hegyeske orrot csináljunk. Viszont, hogyha szeretnétek, hogy igazi nagy dundi orra legyen, akkor még lehet haladni akár 2 sort ugyanígy rövid pálcával lefelé, és utána fogyasztani csak. Jó, mindjárt végére érek a sornak, és utána akkor jöhet a fogyasztás része. Oké, utolsó, és áthúzom a jelölőt. Egyébként azért is szeretem ezt a jelölőt így használni, mert ha megnézitek, milyen trükkös, hogy szinte azonnal rögtön el is dolgozom a fonalat, amivel kezdtem. Így ennyi, és nincs is több belőle. De elvágom, és olyan, mintha el is dolgoztam volna. Jó, ez volt a 4. és az 5. sor, 18 darab rövid pálcával fejeztük be, és most jöjjön a 6. sor. 6 darab rövid pálcát fogunk készíteni, és 1 darab fogyasztást. Ugyanaz a menet, csak most visszafelé. 1, 2, 3, 4, 5. Ja, nem, bocsánat, rosszul mondtam. És most jöjjön a 6. sor. Beértünk a sor végébe, áttettem a fonalat, vagy a jelölőt, és itt pedig most 1 rövid pálca és 1 fogyasztást fogunk csinálni. Ugye emlékeztek rá, itt 1 rövid pálca, 1 szaporítás volt, és utána jött a 2 sor. Most ugyanezt fogjuk visszafelé csinálni. A fogyasztás az mindig úgy történik, nálam legalábbis. Várjatok, rázumolok, oké. Szóval megfelezem a szemet egyszer, és ugyanígy a horgolótűvel belemegyek még egyszer. Áthúzom a 2-n egyszerre, és láthatatlanul elfogyasztottam a 2 láncszemet, úgy, hogy észre sem venni, laposan áthúztam ide a túloldalra, látjátok? Ezért szeretem ezt a fajta fogyasztást, mert nem csinál akkora nagy dudort és lukat, amikor összehorgolom a következő 2 részt. Egy rövid pálca, megint egy fogyasztás, és egy rövid pálca. Jó, és akkor így megyünk egészen a végéig. Egy fogyasztás, és egy rövid pálca. Egy fogyi,
azért nem szeretem. És egy rövid pálca. És még egy fogyi, rövid pálca, és a legvégére pedig egy fogyasztással fogunk kijönni. Így ide jön egy rövid pálca, és a legvégén pedig egy darab fogyasztás. Így. Oké. Ez volt a 6. sor. Egy rövid pálca, egy fogyasztással fejeztük be, és látható, hogy azért elég cukin kunkorodik ez a kis orrocska, de ahhoz, hogy igazán kunkoros legyen, és ahhoz, hogy igazán felvegye a formáját, ezt nekünk ki kell tömnünk. Veszek egy kisebb darabot, és elkezdem tömni. És én ezt a kört nem fogom bezárni, de hogyha szeretnétek még zártabbra tenni ezt az orrot, akkor nyugodtan mehettek végig egy soron úgy, hogy csak fogyasztás, végig fogyasztás, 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 fogyasztás. Azért tömöm most ezt így jó keményre, mert ezt így fogjuk fölvarni, hogy ennek pereme van. Még készítünk még egy darab sort, az csak egyszerű sima rövid pálca lesz, 12 darab rövid pálcát fogunk készíteni, és utána pedig fölvarjuk a testre ezt a nózit. Szóval menjünk körbe 12 rövid pálcával. No, beakadtam. Egyébként sokszor a horgolótűtől is függem, hogy melyik mennyire jó. Régen nagyon szerettem ezeket a színes, teflonos horgolótűket, de most valahogy úgy vagyok vele, hogy annyira szeretnék már felfedezni egy olyan horgolótűt, aminek a kampó része úgy jól siklik, nem akad föl sehol, így kicsit így úgy érzem, hogy nem egy ilyen minőségi darab, de attól függetlenül azért jó. Véget értem a sorral, és most egyszerűen a jelölőt berakom, és legvégére pedig teszek, én mindig szoktam egy darab kúszószemet tenni, amivel úgymond lehúzom az aljához az utolsó láncszemet, teszek még egy hurkot, egy picit hosszabbra hagyom, hogy a varrást meg tudjam vele oldani, még egy picit lehet hosszabb. Így, és utána elvágom azt a szálat, amit húzok, nem ezt a szálat, hanem azt a szálat. Jártam már úgy sajnos, hogy az ellentétes szálat húztam el, és vissza kellett bontanom, mert féltem, hogy lebomlik az egész, és most levágom a jelölőt is, és ezzel rögtön el is van dolgozva. De hogyha nektek ez így nem tetszik, akkor igazából nyugodtan azt is lehet, hogy mivel ez egy orr, el lesz dolgozva, egyszerűen belehúzom ide a belsejébe, és kész. Na, akkor most applikáljuk fel a nózit, csak én még teszek bele még egy picike tömőanyagot, hogy még inkább tudoros legyen. Így. És jönnek megint a kis katonáim. Szóval jönnek megint a kis segédjeim. Megkeresem a közepét ennek a manónak. Hát nagyjából, mindjárt megnézem messzebbről is. Hát nagyjából igen, ide. És ugyanúgy, ahogy az szakállát csináltam, most ezt ide beletűzködöm. Egyszerűen csak fogom egy tűt, és így összetűzöm az anyagot az orral. És ezután felvarrom. Kész. És utána kész van az orra. Aztán állunk neki a sapkának. Az lesz az utolsó folyamat, és ha azzal is meg vagyunk, akkor elkészülünk végre ezzel a cuki-muki kis manóval. Én ezt most felvarrom, és utána visszajövök. Jelentem, a műtét sikeres volt. Manókánk mostantól tud szagolni. Mindent is megérez. És most már ki tudja törölni az orrát. Szóval mostantól van a manónknak orra. Hát nagyon cuki, olyan kis igazi turcsi, olyan minden lébe beleütöm az orromat orr. Na, és most essünk neki a kalapnak. Akkor most jöjjön a sapi, kezdjünk is hozzá. Sajnos nem sikerült ugyanolyan színű fonalat vennem, mert amit ennyi az árnyalatnyi eltérés. Amikor elmentem a boltba, közölte a hölgy, hogy ebből a fajta színből sajnos már nem lehet utórrendelést csinálni.
ezt a színt tudta ajánlani, mondta, hogy próbáljam meg ezzel, igazából a minta lényege a lényeg, és az, hogy milyen színből van, az most igazából lényegtelen lesz, mert úgyis a kész komplett termék lesz az érdekes. Varázsgyűrűvel fogunk kezdeni, ja igen, a termék ugyanolyan, a fonál teljesen ugyanolyan, ugyanaz az akrilos fonál, és 4 mm-es horgolótűvel horgolom, mert ezt 3,5-től 4,5-ig lehet használni, de ugye nagyjából az összes részét ugyanezzel horgoltam. Varázsgyűrűvel fogunk indítani. A varázsgyűrű a szokásos módon történik, kicsit ránagyítok, hogy jól lássátok. A varázsgyűrűben készítünk 6 darab rövid pálcát. 1, 2, 3, 4, 5 és 6. Jó, és ezt összekapcsolom az elejét a hátuljával. Szóval az utolsó szemet és az első szemet összekapcsolom. Egyszerűen csak beledugom. Ha sikerül, nem mindig sikerül, mert sajnos sokszor annyira vastagok a horgolótű fejei, hogy csak nehézségek árán sikerül. És ezt a kettőt összekapcsolom. Ezt a fonalat fogom én most jelölőnek használni, szóval ezen keresztül húzom át. És most pedig úgy fogok szaporítani, ez egy különleges szaporítási folyamat lesz, mert azt szeretném, hogy ez a rész, ez a sapkának a csúcs része, ez nagyon csúcsos és hegyes legyen. Ezért elkezdem csak egy szemenként szaporítani. Az azt jelenti, hogy mondjuk mindig a szemben lévőbe, szóval mindig máshol fogok szaporítani. Most első körben horgolni fogok 3 darab rövid pálcát, 1, 2, 3, és egy szaporítás. Ez teljesen spontán hasraütésre fog történni, azért szeretném mindig máshol elkészíteni a szaporítást, hogy ne egy oldalon történjen az úgymond nagyobbodási rész, hanem ezt így szépen elosztjuk a mezőn, ezen a helyen. Oké, végére értem a sornak, és most ugye, mivel egyet szaporítottunk, egy evidens 7 darab rövid pálcánk van. Megyünk a harmadik sorba, ismét egyet fogunk szaporítani, de most, hogy messze legyen tőle, ezért rögtön az első szembe szaporítok. Ez a harmadik sor, egy szaporítás, és a többi sima rövid pálca. 1, még maradt 6 darab rövid pálcánk. 2, 3, 4, 5, 6, és még egy. Beértem az utolsó láncszembe. Véget ért a harmadik sor, a harmadik sor végére 8 darab rövid pálcánk maradt. Ezután megint a túloldalon fogok szaporítani. Most 4 darab rövid pálcát fogok horgolni. 1, 2, 3, 4, és egy dupla. Jaj. És megint rövid pálcák egészen a jelölőig. Oké. Megint átdobom a jelölőt. Így. És
megyünk tovább. És ugye most a negyediknél szaporítottunk, ezért megint szaporítsunk itt rögtön a tőbe. Egy szaporítás, és körbe megyünk. 1, 2, 3, 4, és így tovább. Nagyon egyszerű nyomon követni, hogy hány szemnek kell lennie, meg kell számolnunk a sort, hány sorunk van, és egyel kevesebben, vagyis hát igazából hozzá kell adni 6-ot. Ha most ez nekem, mindjárt mondom, hogy hogyan, ide értem az utolsóhoz, áthúzom a jelölőt. Szóval, itt kezdtem, ez volt a 6 rövid pálca, 7, 8, 9, 10. Most 10 darab rövid pálcánk van, ennyire egyszerű az egész. Oké, és most megyünk megint tovább. A következőnél 11, 12. Nem fogom ezt most végigmutatni, mert azt gondolom, hogy a kezdőknek is nagyon-nagyon egyszerű az, hogy mit is kell valójában csinálni. Egészen 26 láncszemig, rövid pálcáig megyünk föl, addig szaporítunk, addig ezt elkészítem előre, és hogyha kész van a 26. sor, utána visszajövök és megnézzük, hogy elegendő-e. Jelenleg teljes mértékig improvizálok, úgyhogy bocsánat, hogyha nem tudok nektek mondani konkrét rögtön számsort, vagy sorszámot, vagy sordarabot, hogy mennyit kell. Én is most azért mondtam, most egy vetőlegesen egy 10-12 cm szeretnék lehorgolni, ez körülbelül egy 20-26 sornak számít, mert ugye 6 láncszemmel kezdtük, akkor a végére az evidens, hogy 26 darabnak kell lennie, és utána, hogyha ezzel meg vagyok, utána mutatom, hogy hogyan megyünk tovább. Végére értem a sornak, elkészítettem az összvisz 21 darab sort, mert ugye az első sor az csak 6 darab rövid pálca volt, amit összekapcsoltunk, és ezután emeltünk felfelé még 20 darab láncszemet, amiben mindig egy szemeket szaporítottunk. És innentől kezdve úgy szintén megyünk felfelé még plusz 20 láncszemet, vagyis 20 sort, és minden egyes sorban 2 szemet fogunk szaporítani. Egyet ezen az oldalon, egyet a másik oldalon. 20 soron keresztül. Ezt most meghorgolom, és ezután, ha kész vagyok, akkor visszajövök, mert ezzel most azt szeretném elérni, ugye itt van most egy ilyen szép csúcsa ennek a sapkának, ami majd így lefelé fog lógni, és itt pedig azt szeretném, hogy elérjem azt a szélességet, ami a manó fejéhez megfelelő. Ezért minden sorban kettőt fogok szaporítani, egyszer így, egyszer pedig így, egyszer így, egyszer így, egyszer így, egyszer így. És hogyha kész vagyok a 20 sorral, akkor vissza fogok jönni, összesen 41 sornak kell lenni a legvégén. Elkészültem az újabb 20 sorral, és szaporítottam minden sorban 2 darab szemet. Viszont itt most az a probléma, hogy túlságosan széles és nem előre jövő. Úgyhogy még mindig haladnunk kell, 5 darab sort fogok lefelé horgolni. Ha kész van az 5 darab sor, akkor ugyanolyan díszítést fogunk készíteni a végére, mint amit ide csináltunk, csak egy kicsit nagyobb szemmel, hogy ide az orrt, azt bele tudjuk majd rakni. Úgyhogy most horgolok még lefelé 5 sort, és utána jövök a díszítés részével. Végére értem a sornak, jelenleg ugye 2x20-at csináltunk, és plusz 1x5-öt, és a legelején van egy darab, amivel elindultunk. És ezt most így rápróbáltam a manó fejére, és úgy gondolom, hogy ez már egy tökéletes manó sapka, és ugye ez majd így fog nekünk kinézni, hogy le lesz hajtva, és majd ezt ide fogjuk belevarni. Megtömtem fonállal, vagy tömőanyaggal, csak azért, hogy látszódjon, hogy milyen formája van. Jelenleg nekem tetszik, szerintem tökéletes. És most pedig, hogy a minta az ugyanolyan legyen, mint a cipő, ezért készíteni fogunk neki egy díszítősort. Ugyanaz a díszítősor lesz, mint a cipőnél és a kéznél. Fogom a világosabb színű fonalat. Ezért mondtam, hogy annyira nem fog lényeges lenni az, hogy sötétebb ez a fonál, mert az a rész, ami a manónak a testéhez ér, az úgyis a világosabb szín lesz. Szóval én most ezt a fonalat belecsúsztatom az első lukba, áthúzom rajta, és a kettőt egyszerre fogom eldolgozni. Csak túl szűkre csináltam az elsőt.
így. Nem még egyszer. Szóval. Átcsúsztatom, és ezen még egyszer. Így. Nem akar összejönni. Még egyszer. Igazából azért nem vágom ki most ezt a részt innen, hogy lássátok, hogy másnak is van olyan, amikor bénázik. Szóval, ide rakok egy darab láncszemet, és ezt teljesen lehúzom alulra. És most ezt pedig elvágom. Emelek felfelé 3 darab láncszemet, és ide készítek még 2 darab egyráhajtásos pálcát. 1, 2. És most azért nem csinálom a külső szembe, hanem telibe bele, mert úgyis rá fogom tenni a sapkát, és mivel hogy ez így kifelé fog állni, ezért végig nagyon szépen mutatni fog. A következő láncszembe ezt lehurkolom, és ezután készítek megint egy darab egyráhajtásost következőbe, és rögtön jön a következő, 2 és 3. Majd megint jön egy darab láncszem ebbe. Ezután megint jön 3 darab egyráhajtásos pálca. 1, 2 és 3. Megint lehurkolom, és így megyek körbe, amíg ezt a szélt teljesen ki nem díszítem. Ezt most megcsinálom, és utána jövök vissza. Végére értem a sornak, és összekötöm az elejét a hátuljával. Ugye ide készítettem egy darab rövid pálcát, majd ezt ide lentre fogom összekötni, és utána pedig sötét színnel fogom összevarni az elejét a hátuljával. Vagyis hát az alját a tetejével pontosabban. Kiveszem a sorjelölőmet, menet közben csináltam magamnak egy ilyet. És most pedig jönnek megint a segédkatonáim. Úgy fogom készíteni ezt, most megpróbálok hátrább menni, hogy jól lássátok, hogy ráhelyezem a sapkát, elkezdem felvarni, és menet közben még tömni fogom több irányból. Szóval először most beleteszek egy-két tűt, és utána pedig, hát ezt én így ilyen lent, mondtam nektek, tudjátok, hogy így szeretném csinálni, hogy egészen lejöjjön a kezéhez. Szóval ezeket én most ide ráhelyezem, és ezután ugyanúgy fogom felvarni, ahogy készítettem annó a kezét és az orrát, és utána lényegében ezzel elkészültünk. Ezt a sapkának a teteje részt, ezt viszont nektek kell eldönteni, hogy hogyan szeretnétek rakni. Ezt lehet ilyen irányban, előrefelé álljon, de ahogy meghajtod magát az anyagot, úgy te magad tudod eldönteni, és én ezt úgy szoktam csinálni, na, gyere már vissza, hogy itt belső öltéssel, itt és itt egy ilyen odahúzó öltéssel odahúzom. És utána pedig ide, ha szeretnétek, készíthettek még egy szívecskét, vagy esetleg egy fehér pompont, azt gondolom már sokan tudnak készíteni, kartonból is lehet sablonnal, vagy úgy, hogy a kezünkre rátekerünk, és az én videóim között is van olyan, ahol pompont készítettem, és azokat is meg lehet nézni, és egyszerűen ennyivel lehet még esetleg díszíteni. Én ezt most elkészítem, és utána jövök is vissza. Sikerült felvarnom a manóra a sapkát, így készítettem el, és végül a tetejére készítettem egy kis szőrös pompónocskát, ezt ugyanebből az anyagból vágtam ki, amiből a nagy manónak a szakállát, annyi, hogy készítettem egy kör alakot, majd oda-vissza öltésekkel egyszerűen összehúztam pomponnál, de igazából ezt nektek kell eldönteni, hogyan szeretnétek díszíteni.
jelenleg ugye így néz ki, és le fogom fotózni egybe, hogy milyen, mert ez így nem adja vissza úgy, de ennyi lett volna ez a mai kis horgolásunk, remélem, hogy tetszik nektek, nekem nagyon tetszik, lehet, hogy még annyit meg fogok csinálni, hogy ezt a részt, ezt a szőrt, ezt a nagy szőrt fogom ide betenni, mert nekem valahogy azzal jobban tetszik. Ugye nálunk már nincs kisgyerek, így nem lényeges, hogy ilyen horgolt szőre legyen, úgyhogy valószínűleg ezen fogok változtatni, a többi marad ugyanúgy. Nagyon köszönöm, hogy itt voltatok, hogyha tetszett, akkor kérlek nyomj egy lájkot, iratkozz fel a csatornára, mert még biztos, hogy lesznek ilyen cukiságok, és oszd meg másokkal is. És hogyha van kedved, akkor írd meg a véleményed, hogy neked hogy tetszik, vagy mit változtatnál rajta, vagy te hogyan készítetted el. További szép napot kívánok nektek, sziasztok!